szart csináltak. Te becsülj alá, egy a vég. Ezóta amiben segíthetek? Igazam van. Lassan vég, nem tehetek semmi. Részletezt kérlek. Ha úgy akarja. Megismertem valakit. Csatás mosolyjal beragyogta minden napjaim. Elég volt rám néznie, és már is boldog lettem. A művészet látszele megérintett. Volt kiért élnem, hiszen boldogságra leltem. Egész lényem vágyott a vele töltendő közös percekre. Életemet neki akartam szentelni, bármit megtettem volna érte. Bármit. A házasság szent kötelékével akartam egybeforrasztani szívünk. Bár ilyen mondott volna, de elhagyott. Megalázott, amikor egy másik férfit választott. Sárba tiport engem, és emiatt porba hullott szívem. A bánat és a magány lett örökös utitársam. A bú betöltötte a hátralevő életemet. A fájdalom előszeretettel kínoszta és mardosta szívem. Tehetetlen voltam. Minden elveszett, de még mindig szeretem. A műveimről ő mosolygott vissza rám. Nem bírtam már. Mindent tönkretettem, ami valaha fontos volt. Csak újra szeretném látni, még egyszer, még utoljára, hogy emlékeimet a szívem kalinkájába zárjam. Ez nem. Ért életem. De most, hogyan tovább? Gyötrelem nélküle minden perc. Az alkoholban találtam pillanatnyi megnyugvást, de nem segített. Nekem több kellett. Egyre lejjebb csúsztam a ranglétrán. Rossz társaságba keveredtem, ahonnan már nem volt kiút. Ezért vártam a segítségére. Mit tegyek? Én már nem tudom, mit évő lehetnél. Fogadd el, hogy végig. Miért nem segít? Többre is vihettük volna, de te belehalsz egy kis bánatba. Lehetőséget sem adsz arra, hogy engem valaha megismerjen a világ. A váramadét műved már most felkapott, de te észre sem veszed. Híresek lehettünk volna. Lehettünk volna. Én lehettem volna a jövőd! Felhagyok minden. Már késő! Soha nincs késő. Fordulj meg! Nézd meg a saját szemedre. Vége. Tudom. Nem élhetek tovább. Ezt is tudom. Nem élhet az egyik, hogyha meghalt a másik. Elrontottad, ifjú! Még helyrehozhatom! Őszintén sajnálom.